A családunk több mint 25 éve foglalkozik minőségi kisállateledekkel. A friss alapanyagokból készült Origin márkával együtt a manapság elérhető legjobb minőségű kutya és macska eledeleket gyártjuk. Ez a sikerünk titka. Erről szól ez a rövidfilm. Remélem tetszeni fog. Köszönöm. A Champion Pet Foods független, felső kategóriás kisállateledeket gyártó vállalat, ahol a minőségnek hagyománya van. A Champion biológiai szükségleteknek megfelelő kutya és macska eledeleket készít friss helyi alapanyagokból. A Champion székhelye Morinville városban, Kanada Alberta tartományában található. A gyár egy gazdag mezőgazdasági körzet szívében helyezkedik el, ahol a cég világszínvonalú alapanyagokat szerezhet be a környező farmokról, a tiszta tavakból és a csendes óceán friss vizéből. A Champion Pet Foods egyedi módon közelíti meg a száraz kutya és macska eledelek készítését. Biológiai szükségleteknek megfelelő eledeleket gyártunk. Ez azt jelenti, hogy az összetétele illeszkedik ahhoz az étrendhez, amelyet az állat természetes körülmények között fogyasztana. Például több benne a fehérje és kevesebb a szénhidrát, és sokkal több benne a hús, mint az átlagos eledelekben, hiszen a kutyák és macskák étrendje a természetben főleg húsból áll. A friss húsok széles választékát használjuk. A biológiai szükségleteknek megfelelő koncepciónk lényege, hogy olyan eledellel tápláljuk a kedvenceinket, amelyet a természet biztosít számukra. A Champion kutya és macska eledelei a Nyugat-Kanadában hozzáférhető legfrissebb húsok és halak széles választékából készülnek. A friss hús naponta érkezik a gyárba, tartósítószerek használata nélkül, a lehető legtermészetesebb formában. A változatosság és a magas friss hústartalom a biológiai szükségleteknek megfelelő eledelek gyártásának lényege. Összesen 16 féle hús alapanyaggal dolgozunk, melyet minden nap frissen szállítanak az üzemünkbe. Ezek mind emberi fogyasztásra alkalmas élelmiszerek. A szabadtartású csirke, pulyka és kacsa, valamint a friss egész tojás biztosítja a baromfi húsokat. Albertai vörös húsokat is felhasználunk, amelyeket helyi farmerektől szerzünk be. Ezek a bölény, a vaddisznó, a házi sertés, a friss marha és bárányhús. Ezen kívül fenntartható módon halászott halat is feldolgozunk, összesen 5 fajta édesvízi és 3 fajta tengeri halat. A csirke, a pulyka és az egész tojás minden nap frissen érkezik az albertai és brit kolumbiai farmokról. A csirkék, a pulykák és a kacsák szabadon nevelkednek, hormonkezelt takarmány és antibiotikumok használata nélkül. A húsuk a kanadai kormány minősítése szerint emberi fogyasztásra alkalmas. A Hallmark baromfi feldolgozó 1954 óta működik. Naponta 100-110 ezer baromfit dolgozunk fel. A Championnak körülbelül 80-100 ezer kiló húst szállítunk hetente, és ez így megy már 2,5 éve. A Vanderpool tojásfeldolgozó hetente 120 000 tojást szállít a Champion cégnek. Ugyanezt a tojást vásárolja tőlünk a kanadai élelmiszeripar, az éttermek és a kiskereskedelem is. A tojásokat feltörjük és azonnal feldolgozzuk, pasztörizáljuk. A tojás, mint friss termék eltarthatósági ideje 14 nap, és mi általában az üzemben történő feldolgozást követő 3-4 napon belül kiszállítjuk a Championnak. Alberta állam régóta híres arról, hogy itt tenyésztik a legjobb vörös húst adó állatokat. Szarvasmarhát, bölényt, birkát és vaddisznót, melyek szabadon nevelkednek a hatalmas farmokon. A Championnál nagyon fontosnak tartjuk tudni azt, hogy honnan származnak, hogyan nevelkednek a húsállatok. Ezért kapcsolatot tartok a termelőkkel, meglátogatom őket, hogy lássam, milyen módon tartják az állataikat, mennyi gondot fordítanak az állatok jólétére, fenntartható-e a gazdálkodásuk, és vajon a hús minősége megfelel-e az elvárásainknak. A természetes táplálékon nevelt albertai bárányok frissen szállított húsa emberi fogyasztásra alkalmas. A kiváló minőségű vörös hús bőséges fehérjékben, mely ideális a kutyák és macskák táplálására. Mi kötelességünknek érezzük azt, hogy a ránk bízott földnek és az állatoknak jó gazdái legyünk. Ezért igyekszünk minél jobb gondját viselni annak, ami a rendelkezésünkre áll. Intenzíven legeltetünk a földjeinken, rotációs rendszerben. A nyájat karámokban tartjuk. Hagyjuk, hogy lelegeljék a füvet, majd 2-3 naponta más karámba kerülnek át.
Ezzel biztosítjuk a trágya egyenletes eloszlását a teljes legelőterületen, a növényzet egyenletes lelegelését. Egy-egy területet akár 45 napig is pihentetünk, mielőtt visszaengednénk a nyájat, hogy a növényzet újra termelődhessen. Az állatok számára ez azt jelenti, hogy mindig a lehető legjobb táplálékhoz jutnak, hiszen pár naponta friss füvet legelnek. Így az anyaállatok sok tejet adnak a bárányoknak, és a bárányok a legzsengébb füveket rágcsálhatják. Ezen kívül a legelőkön nem használhatunk semmilyen vegyszert vagy műtrágyát, és az állatoknak sem adunk hormonkészítményeket vagy antibiotikumot. A tágas albertai legelőkön nevelkedik Kanada húsbölényeinek nagy része. A természetesen táplált albertai bölény kiváló ízű vörös húst ad, amely minden nap frissen kerül feldolgozásra. A szabadon tartott bölényhúsa kiválóan példázza a Champion biológiai szükségleteknek megfelelő koncepcióját. A vaddisznó szintén egyedülálló vörös húsforrás. A Champion Pet Food számára szabadtartásban nevelt vaddisznó felhasználásával a kutyákat olyan táplálékhoz juttatják, amilyet természetes körülmények között fogyasztanának. 400-500 állatot nevelünk itt a gazdaságban. 65 hektár terület áll a rendelkezésükre. Ebből mintegy 14 hektár füves terület, a többi mocsár és láb. A legjobban a vízi növényeket szeretik, abból a kis folyóból ott. Örülök, hogy a Champion Pet Foods vevőként jelen van a vaddisznóhús piacán. Jelenleg mintegy 250 állatot vásárolnak tőlünk havonta, és mondhatom, hogy stabil, meghatározó szereplői a vaddisznópiacnak itt, Nyugat-Kanadában. A húsmarha tenyésztésnek több mint 100 éves múltja van Albertában. Értenek hozzá a gazdák. Ezek az állatok is szabadon, természetes táplálékon nevelkednek. A szarvasmarha csodálatos élőlény. Kiválóan alkalmazkodik az éghajlathoz, az albertai viszonyokhoz. Legyen 30 fok nyáron, vagy -30 fok télen, az anyagcseréje alkalmazkodik. Manapság a szabadtartásról az jut mindenki eszébe, hogy tisztességes dolog. De a mezőgazdaságban nem csak erről van szó. A szarvasmarha füvön él és remekül hasznosítja, amit megeszik. A fű szemre kellemesen zöld, de nem csinálunk belőle salátát vacsorára. A szarvasmarhának viszont a fű kell, és kiváló minőségű fehérjévé alakítja át, ezért a szabadtartás nem csupán az állattartó úri hóbortja, hanem a szarvasmarha természetes életmódja az egész élete során. A szabadon halászott hal fontos eleme a biológiailag megfelelő koncepciónak. A könnyen emészthető fehérjéket és eszenciális DHS és EPS omega-3 zsírsavakat tartalmazó édesvízi és tengeri halakat frissen fogják ki Kanada hűvös északi tavaiból és a Csendes-óceánból a Vancouver-sziget északi részén. Kanada hűvös, tiszta tavai fenntartható módon halászhatóak. Az itt élő fajták többek közt az északi süllő, az északi csuka, az északi tavi fehérhal és a tavi pisztráng. A Winnipeg tavon fenntartható módon halászunk. A kifogható mennyiség korlátozott, és ezért eléggé erős a piaci pozíciónk. A tiszta víz létfontosságú minden környékbeli halász számára, és azoknak, akik vásárolnak tőlünk. A fenntarthatóság az egyes halászok boldogulását is szolgálja, és az értékesítési tanács afféle szövetkezetként működik. A friss nyershalat mintegy 2000 halásztól szerezzük be, akik Manitoba, Saskatchewan, Alberta államokban és az északnyugati területeken dolgoznak. A halászaink összesen több mint 400 tóból termelik ki a megengedett halmennyiséget. Azzal, hogy ilyen nagyszámú forrásból származik a hal, biztosítjuk azt, hogy egyetlen tóban se csökkenjen túlságosan a halállomány. A Champion Pet Foods-szal 3-4 éve állunk üzleti kapcsolatban, és most már a teljes termelésünket a Champion vásárolja fel. Az általunk szállított hal élelmiszer minőségű termék, és egyenesen a Champion üzemébe szállítjuk frissen, tehát a legjobb alapanyagot biztosítjuk az állat eledeleikhez.
A Vancouver-szigetnél a Csendes-óceánban híresen jó lazac, hering és lepényhal található. A Vancouver-szigetről érkező friss hal nincs lefagyasztva, emberi fogyasztásra alkalmas, és nagy mennyiségben tartalmaz könnyen emészthető fehérjét és tengeri eredetű eszenciális omega-3 zsírsavakat. A DHS és EPS zsírsavak nélkülözhetetlenek a kiváló egészségi állapothoz. A Celtic Seafoods QP-HACCP minősítéssel és a kanadai élelmiszerügyi hatóság minősítésével rendelkező feldolgozóüzem. Termékeinket az egész világon, a hazai és a nemzetközi piacon értékesítjük. A halászterületekhez való közelségünk különleges előnyt jelent számunkra a partvidéken működő többi halfeldolgozóval szemben. Ezért a legtöbbször még a fogás és az átvétel napján fel tudjuk dolgozni a halat, így biztosítva a termék frissességét. Szigorú ellenőrzési programot vezettünk be az üzemben, melynek köszönhetően az átvétel percétől kezdve a feldolgozáson át, a vevőnek való kiszállításig a termék minősége biztosítva van, és a programtól nincs eltérés. A biológiai szükségleteknek megfelelő állateledel ott kezdődik, hogy a hozzávalók megfelelnek az állat természetes étrendjének, annak legtermészetesebb feldolgozatlan formájában. Ezért követel a Champion mindent azért, hogy a régióban kapható legfrissebb húsokat, baromfit és halat használja fel termékeihez. A hozzávalók minősége is számít, ezért csak olyan hús kerül az üzembe, ami emberi fogyasztásra is alkalmas, és naponta frissen hozzák a kamionok. De a friss, helyi alapanyag azért is fontos, mert a friss hús nagy mértékben meghatározza a biológiai szükségleteknek megfelelő eledelek előállításának folyamatát. Amikor a friss nyersanyagok megérkeznek az üzemünkbe, először elvégzünk rajtuk egy sor vizsgálatot, mielőtt egyáltalán készletbe vennénk. Ehhez először is ellenőrizzük a szállító jármű rakterét, hogy a csomagolás megfelelően zárt-e, nem folyt-e ki semmi. A hűtőkamion hőmérséklete is alapvető kérdés, mert bár csak rövid utat kell az árunak megtennie, nem tartalmaz tartósítószert, ezért az áru állandó 4 Celsius fokos hőmérsékleten tartása biztosítja a frissességet. Minőségellenőreink minden szállítmány hőmérsékletét több alkalommal a folyamat több pontján is ellenőrzik, egészen addig, amíg a nyersanyag felhasználásra nem kerül. A kutyák és macskák természetes étrendjéhez igazodó magas friss hústartalomnak köszönhetően a Champion eledelek tápértéke kiemelkedően jó. A Champion Pet Foods gyártási eljárása azért különleges, mert sokkal lassabban, alacsonyabb hőfokon főzzük a terméket. A szokásos állateledelekkel ellentétben a mi termékeinknek alacsony a szénhidrát tartalma, nem tartalmaznak gabonát. Ebből következik, hogy alacsonyabb hőfokon főzhetjük, és így sokkal jobban meg tudjuk őrizni a fontos tápanyagokat, amelyeket a felhasznált friss hús tartalmaz. A Commerce eledelek magas feldolgozottságú állati és növényi alapanyagokból készülnek. Ha magas feldolgozottságú az alapanyag, a tápszemcsék egyformák. A zsákban minden tápszemcse pontosan ugyanúgy néz ki. Ahhoz, hogy valóban biológiai szükségleteknek megfelelő eledeleket gyártsunk, nagy arányban használunk fel friss húst, ami természetes anyag, és a természetes anyagnak változatos a megjelenése, és ez látszik a végterméken is. Ha kinyitunk egy zsák Akana vagy Origin eledelt, látjuk, hogy a tápszemcsék nem egyformák. Hogy ez miért érdekes? Azért, mert ez a változatosság azt mutatja, hogy a termék friss alapanyagokból készült. Mielőtt bármilyen termékünk értékesítésre kerülne, minden tételt szigorúan ellenőrzünk. Megvizsgáljuk a fizikai tulajdonságait, a szemcsék színét, méretét, sűrűségét és egyebeket. Ami a tápértéket illeti, ellenőrizzük, hogy a fehérje és zsírtartalom megfelel-e a csomagoláson feltüntetett. A vevőnek biztosnak kell lennie abban, hogy valóban azt adja a kedvencének, amit a csomagolás alapján gondol. Az Akana és Origin kutya és macska eledeleket az állattartók világszerte ismerik, és megbíznak bennük. A Champion biológiai szükségleteknek megfelelő eledeleit a kanadai gyárból több mint 50 országba szállítják. A Champion lelkes dolgozói büszkék biológiai szükségleteknek megfelelő termékeikre, és arra, hogy általuk a kutyák és macskák világszerte olyan eledelt ehetnek, amilyet a természet szánt nekik.